Ez egy olyan szervezet, amelynek az lett volna feladata, és még mindig az is, hogy előkészítse Magyarországon a nemzeti szocialista eszmének a legális képviseletét. 76 éves elkövető elzárkózott, többször fenyegette, hogy aki közelebb jön, bármilyen rendőr legyen, azt ki fogja végezni. 2016. októberében civil ruhás rendőrök jelentek meg egy nyugat-magyarországi kisvárosban, Bőnyben, Györkös István házánál. A rendőrök úgy tudták, engedély nélkül tartott éles lőfegyverek lehetnek a szélső jobboldaliként is ismert Györkösnél, aki a Magyar Nemzeti Arcvonal nevű szervezet vezetője volt. A férfi nem volt hajlandó együttműködni a nyomozókkal, lövöldözés kezdődött. A tűzharcban Györkös súlyosan megsérült, az egyik rendőr, Pálvölgyi Péter pedig életét vesztette. Évente 5-ször gyakorlatoztak együtt a bőnyi rendőrgyilkossal az orosz katonai hírszerzés ügynökei diplomáciai védelem alatt. A magyar kormány mégsem akarja kivizsgálni a Magyar Nemzeti Arcvonal és az orosz hírszerzés kapcsolatát. Erről közölt hosszú riportot a New York Times. A lövöldözés előtti évekig az orosz hírszerzőkkel közös gyakorlatot szervező Györkös volt a Hídfő nevű szélsőjobboldali oroszbarát portál szerkesztője is. Ugye teljesen marginális, nagyon-nagyon szűk köröket elérő Hídfő portálon megjelent egy fénykép, egy vasúti kocsira felrakott T-72-es harckocsit ábrázolt, az volt hozzá narratíva. Magyarország harckocsikat küld Ukrajnának, így beavatkozik a konfliktusba. Azt a hírt próbálták kiegyensúlyozni, hogy ugyebár Oroszország aktívan támogatja az oroszbarát felkelőket Kelet-Ukrajnába. Ez az oldal, ez gyakorlatilag a Magyar Nemzeti Arcvonalnak volt a saját oldala korábban. Ez a dolog azért robbant óriásit, magyar oldalon is azért vették észre, mert az orosz külügyminisztérium egy hivatalos tiltakozó közleményben idézte ezt a portált, megkereste a magyar külügyet, és tiltakozott az ellen, hogy Magyarország beavatkozik az ukrajnai konfliktusba, hiszen lám a Hídfőbb is megírta, ott van lefotózva a harckocsi. Noha maga a harckocsik Ukrajnába szállításáról szóló hír teljesen hamis volt, azokat a fényképeket valaki megcsinálta. Tehát valaki pontosan tudta, hogy az a szállítás az le fog zajlani. Utána később ez az oldal átkerült egy orosz szerverre, és gyakorlatilag a mai napig mi úgy szoktuk fogalmazni, hogy Putyin üzenőfüzeteként funkcionál. Gyakorlatilag egy orosz titkosszolgálati logikával írja meg a magyar politikának a történéseit. So the Soviet Union had whole departments devoted to creating fake news and fake stories. Very famously, the KGB created the fake story that the United States and the CIA had invented AIDS. Ennek volt szovjet előképe, olvasói leveleknek hívták. Egy csomó szovjet információs ügynöknek az volt a feladata, hogy a fő nyugati napilapokba olvasói leveleket írjon. After Putin took over, that never meant that the Russian KGB ceased to work. It simply changed into something else. At a certain point, they began experimenting with the new information economy and with the internet and with new ways of spreading propaganda. I mean, since development of different social platforms like Facebook, Twitter, whatever, you have direct contact to people in different countries, just name it. Wherever there is internet and Russia, they understood it very soon. And these things, they are simply using the same way of disinformation or propaganda or whatever they knew how to use before, they just have new technologies to do that. Their agenda is to undermine the EU, to undermine Western democracy, to discredit democracy so that it doesn't become appealing to Russians, and to discredit NATO. And ultimately, of course, their real goal is to get the US out of Europe, which would, of course, make Russia a much bigger and more important player on the European continent. Amikor 2014. júliusában Kelet-Ukrajnában lezuhant egy maláj utasszállító, az új lendületet adott az Oroszország felől érkező dezinformáció terjedésének. A maláj légitársaság 17-es járata Amsterdamból Kuala Lumpurba tartott 298 emberrel a fedélzetén, amikor körülbelül 10 000 méteres magasságban feltehetően egy földről indított rakétával lelőtték Ukrajna felett. Ma már tudjuk, hogy mi történt, hibás célazonosítás. Tehát az oroszok által a szeparatistáknak átadott légvédelmi rakéta kezelőinek
eszébe sem jutott, hogy az égen bármi más is lehet, mint ukrán katonai repülőgép. Most az ebben az érdekes, hogy a donetszki szeparatisták egyik vezetője a lelövés után néhány perccel még felrakja az egyik közösségi hálóra a mobiltelefonnal távolról készített gépet a füstölgő roncsról. És miután kiderült, hogy ez nem katonai szállítógép, ez egy polgári repülőgép, és százával hevernek a civil halottak szanaszét, na onnantól indult be a nagyon látványos információs művelet. Ezért a szörnyű tragédiáért azt az országot terheli a felelősség, amelynek a területén a katasztrófa történt, mondta Putyin. Első verzió, ukrán légvédelmi rakéta találta el. Második verzió, eleve halottakkal volt tele a repülőgép, távvezérléssel küldték Donetszk fölé, ott robbantották föl, hogy ezzel kompromitálják a felkelést. Harmadik verzió, egy ukrán csatarepülőgép lőtte le gépágyúval, ugye Szó-25-ös csatarepülőgép, ez soha nem tudott volna olyan magasra emelkedni, mint amilyen magasra a malájgép repült. Az oroszok átírták a Wikipédiát. Annak a bizonyos csatarepülőgépnek a magasságát meghamisítandó. Ezek az álláspontok azért érdekesek, mert ezek egymásnak is ellentmondanak. Az orosz médiacsatornákon ezek a narratívák teljesen egyidejűleg jöttek, ugye az mögötte a koncepció, hogy nem meggyőzni kell a nyugatot, hanem összezavarni. Azt kell elérni, hogy az átlag újságolvasó már ne is próbálja követni, hogy mi történik. Teljes zavarban legyen, másképp fogalmazva, nem az a célja az ilyen információs műveleteknek, hogy valaki az oroszoknak higgyen. A cél az, hogy az ukránoknak se. Az oroszok által szándékosan keltett bizonytalanság gond nélkül szivárog át a magyar közmédiába. A maláj utasszállító lelövésének másnapján Nógrádi György, a kormány kedvenc biztonságpolitikai szakértője magyarázza el a Kossuth Rádió reggeli műsorában, hogy nincs igazság, hogy mindenki úgy is hazudik. Pont úgy, ahogy azt Moszkvában hallani szeretnék. Ha bebizonyosodna, hogy ez orosz segítséggel lett lelőve, akkor a nemzetközi kapcsolatok visszamennek a hidegháború szintjére, de ma már azt elemezték nyugatiak, hogy ha ukránok lőték le, akkor rendkívül nehéz lesz Ukrajna további katonai támogatása. Tehát bármi bebizonyosodik, és szerintem mindkét fél idézőjelben utolsó csepp véréig fog hazudni. There is still value in generating the confusion, in undermining the concept of truth. You end up with a position where there is no truth, there is no right or wrong, and everything is doubted. Legyen szó migrációs válságról, terrorizmusról vagy Oroszországot érintő ügyekről. A magyar közmédia előszeretettel hivatkozik a Moszkvából irányított angol nyelvű állami Sputnik News nevű weboldalra, vagy az RT nevű 24 órás orosz hírtelevízióra. Hogyha az ember bekapcsolja a magyar televíziót, az ember bekapcsolja a TV2-t, akkor az orosz propaganda néha teljesen leplezetlen nyíltsággal ömlik az arcába. A 2016-os brüsszeli terrortámadások után néhány órával a köztévében szakértőként bemutatott férfi szíriai és tunéziai forrásként idézte az orosz állami propaganda egy hamis információját. Septében néztem meg főleg a szíriai és a tunézi sajtót. Ők konkrétan arról beszélnek, hogy itt egyébként az elkövetők azok fehér orosz állampolgárok voltak, akik iszlám hitre áttértek, és erről már az orosz külügy beszámolt a belga szolgálatoknak valamikor február közepén. Az orosz állami Sputnik News magyar médiában átvett zavarkeltése elsősorban nem is arról szólt, hogy hamisan fehér orosznak nevezték az egyébként marokkói származású belga állampolgárságú elkövetőket. A fő cél, hogy azt a látszatot keltsék, mintha az oroszok előre szóltak volna Brüsszelnek a terroristákról, de a belgák valamiért mégsem akadályozták meg a véres akciót. Ma már van Sputnik, ma már van RT, ami tartalmi, technikai, szórakoztatóipari oldalról egy abszolút minőségi termék. 15 years ago, there was only BBC and CNN. And I think that Russia deserves a place on this environment. And it's fair for Russia to have its own outlet. Tehát abszolút nyugati módon tudnak beszélni a nyugathoz. Én ezeknek nagyon komoly jelentőséget tulajdonítok. Így ugyanis a közvéleményünket is el tudják érni. RT and Sputnik shouldn't really be considered as being trustworthy. Not because they're unfactual or they say hostile things, but because of the way that they're organized, because of the relationship they have with the state. Az RT is, meg a Sputnik is ugyanahoz az orosz állami konglomerátumhoz, ez a Rossija Szivodnya ügynökség, ehhez tartozik. Ugye a Rossija Szivodnya ügynökségnek az a feladata, hogy Oroszország álláspontját mutassa be külföldön. Tehát ez alapvetően nem egy objektivitásra törekvő hírügynökség. Sem az RT, sem a Sputnik.
being state media is normal. Look at the media environment. But I mean the BBC World Service. It's funded by the Foreign Office. You know that it's open information as well as people like Al Jazeera and Press TV. So I think it is normal in that environment of 24-hour news. Az orosz állami propagandagépezet részeként működő RT és Sputnik nézettsége egyre nő, de lehet, hogy nyugaton még így is túlértékelik a jelentőségüket. The international part of the propaganda infrastructure is overestimated, for sure. The states and European governments are demonizing RT, and RT looks like a super influential media structure, which is basically not true. If you researching the ratings and the data about RT, you'll see that it's growing. The viewership of RT is growing, but the real numbers are modest. A menekültválság csúcsán egy pillanatra meg is fordult az álhírek terjedésének szokásos iránya. Nem az MTV-á vett át valamilyen dezinformációt Oroszországból, hanem az orosz állami RT televízió idézte a Magyar Köztévé híradójának egy menekültekről szóló hamis történetét. One Hungarian TV network is even reporting that the security services have detained 2 militants who revealed their identities in photos on social media. Iszlám terroristák érkezhettek Európába. A közösségi oldalakra feltöltött fotók tanúsága szerint a most európai városokban tartózkodó illegális bevándorlók közül többen korábban az iszlám állam oldalán harcoltak. Tony Robinson, who is an activist with the Humanist Movement, took a closer look at the Hungarian TV reports. He explains how the identities of the supposed militants were established. From what I can see in the reports, it's done through some investigations of Facebook pages, individual. Ez az összeállítás 2015 őszén ment le az orosz állami RT híradójában, egy nappal a magyar közmédiás beszámoló után, és szinte egy szó sem volt igaz egyik anyagból sem. A magyar hatóságok egyrészt senkit sem tartóztattak le Facebookos fotók alapján, ahogy azt az orosz tévében magyarázták. Másrészt a köztévé híradójában bemutatott képeken látható férfi Layt al-Saleh nem volt terrorista. Semmi köze az iszlám államhoz, és nem is titokban menekült el Szíriából. Hónapokkal a magyar és orosz köztévés anyag megjelenése előtt több amerikai újság is beszámolt a 30 éves aleppói kőműves történetéről, aki a nyugat által támogatott szabad szír hadsereg tagja volt. Aztán Hollandiában élő testvéréhez indult, útközben interjúztak is vele, fotók is készültek róla. Ezeket a fotókat alakították át a Facebookon és a Twitteren, ott írták melléjük, hogy a férfi terrorista és menekültnek álcázva próbált nyugatra szökni. Szeptember elején a BBC részletesen megírta, hogyan terjedtek el a Salehet terroristaként bemutató hazugságuk az interneten. De ez nem akadályozta meg Magyarországon a Blikket, a Magyar Időket és a közmédiát, Oroszországban pedig az RT televíziót, hogy leadják az addigra tudhatóan hamis sztorit. A propaganda és az álhírek nem légüres térben működnek. Hogy megértsük, miért lehetnek hatásosak, nem elég azzal foglalkozni, hogyan gyártják és terjesztik ezeket a hamis híreket. Influence activity and fake news and disinformation is effective for a reason. It's effective because of some kind of vulnerability. People want to believe it. We have to look at why it is that so many people believe, or so many people want to believe, the stories, the lies, and the influence that is being thrown at them on a daily basis. And for that, we need to look within our own democracies and look at why public institutions and confidence in public institutions is at such a critical low point at the moment.